Sziasztok, én Goldi vagyok, ez pedig itt a legújabb sorozatom első része, aminek a címe nem lesz más, mint Hihetetlen Városok. Tehát, miről is fog szólni ez a sorozat? Ez a sorozat nem fog másról szólni, mint hogy érdekes és illetve hihetetlen városokat mutatok be, mint például az első, azaz Dubaj. Dubaj zászlaja hihetetlen módon nagyon egyedi, színpiros. Igen. Dubajnak sok testvérvárosa van, csak hogy egy párat említsek, köztük van Damaszkusz, Rio de Janeiro, Shanghai, Barcelona, Caracas, Frankfurt, Isztambul, Hongkong, meg New York is. Dubaj népessége 2,5 millió fő, tehát körülbelül a népesség ugyanannyi, mint Budapesten. Dubaj egyébként a Perzsa-öböl déli részén fekszik, az Arab-félszigeten. Az Egyesült Arab Emirátusok legnépesebb és az egyik legnagyobb városa is. Dubaj az egyik leggyorsabban fejlődő ország. A legmagasabb épülete a Burj Khalifa, amely 828 méter magas. De itt található például a Világszigetek, ami egy mesterségesen létrehozott szigetcsoport, amin a világ kontinensei láthatók. Jelenlegi uralkodója pedig nem más, mint Mohammed bin Rashid. Egyébként érdemes megemlíteni még egy épületet, a Burj Al Arabot, ami egy vitorlához hasonló hotel. Ami rohadt nagy. Dubajban hihetetlen dolgok vannak. Csak hogy egy példát megemlítsek, például a buszmegállók légkondicionáltak, illetve az év bármelyik szakában lehet sielni. De, hogy hol is sielhetnek az emberek? Van egy hatalmas csarnok, ami teli van mű, illetve igazi hó keverékével, és ezt használják fel a gazdagok. Dubaj a világ egyik leggazdagabb városa. Szó szerint itt laknak például a méltán híres sejkek, amelyek az olajból nyerték ki az összes pénzüket. Közben megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, lájkoljátok, illetve kommentbe jelzitek, hogy milyen városokat látnátok még ebbe a sorozatba. Az erő legyen veletek. Sziasztok!